észak arrafelé van, a felső ágat, azt tudom már fejbe, hogy ott van a Polaris. Mindig azt csinálom, hogy úgy nagyjából telődöm. Egy vizuális észlelőnek minden is bőven elég az, hogy úgy nagyjából pórusra álljon. A jó öreg, több mint 20 éves, 90 per ezres, a kedvenc távcsövem. Behelyezzük a sínbe. Rögzítem. Rituália van ennek a dolgnak. Leszedem a kupakot. Ezt a harmad csapkát kihúzom. És hogy azért nagyjából egyensúlyban legyen, kihúzom egy kicsit a okulár kihúzatot. Így. Ezeket ide teszem. Jön a többi. Binokulár, okulárok, észlelőnapló. Ezek ide kerülnek. Egy vizuális holdészlelés kellékei, egyrészt a távcső. Ugye ez a legfontosabb, ennélkül igazából nem nagyon lehet holdat észlelni, bár ez sem igaz, mert van itt egy másik eszköz, minden amatőr csillagász számára kötelező darab, egy binokulár, bármilyen binokulár. Ez éppen egy Zeiss 750-es Jenoptem, nagyon jó minőségű binokulár. Általában a binokulárról azt tartják, hogy nem igazán holdészlelő műszer, nem igaz. Aki például vékony holdsarlót észlel, az tudja, hogy ennélkül el sem lehet kezdeni a munkát. Illetve van úgy, hogy én megnézem azt, hogy az a bizonyos kráter, amit észlelni szeretnék, látszik-e binokulárral. Nagyobb kráterek látszanak. Tehát binokulár is egy hasznos segédeszköz. Távcsőhöz kellene kokulárok, azaz régen szemlencsének nevezték ezt, amikor még csak egytagú lencséből állt az okulár. Én ultrakonzervatív módon, vagy azt is mondhatnám, hogy ortodox módon ortoszkopikus okulárt használok. A holdészteléshez hármat, van egy 5 mm-es, ezzel 200-szoros nagyítást érek el, a 7 mm-essel 143-szoros nagyítást, és itt van a kedvencem, a 4 mm-es, ez a 4 mm-es ortom, ezt használom mostanában a legtöbbet, 250-szeres nagyítással használom. Ez egy 90 per 1000-es régi Gemini refraktor, az optika az egy Vixen, bevonatok nélküli régi akromát, tökéletes, abszolút tökéletes optika. Tudja azt, amit egy 90 per 1000-es akromátnak tudnia kell, 250-szeres nagyításnál tűéres, borotva éles, nagyon kontrasztos képet ad a holdról és kettős csillagokról és minden más égitestről. Én ezt szeretem legjobban. A távcsőhöz most már működő léptető motoros óraképem is van. Ez 220-ról működtetem, illetve itt van egy vezérlő, és ezt így egy adapter segítségével működtetem, ez nagyon kényelmes. Dobzon távcsővel is szoktam holdat észlelni. Nagyon szeretem a dobzon távcsövet, de ez egy 30 centis dobzont most nem hoztam ki. Nagyon kényelmetlen, nehéz. Úgyhogy egy vizuális holdészlelő a dobzon távcsővel, amit meg tud csinálni, az, hogy kis részletek, ahol mit tudom mondjuk egy dómot, egy rianás részletet akarok csak lerajzolni, ahhoz jó a dobzon. Nagy nagyítással, 3-400-szoros nagyítással nézem, és feljegyzem, lerajzolom azt, amit látok. Így ezzel a refraktorral kényelmesen ülve szoktam észlelni, most óragép használatával akár egy órán keresztül is tudok rajzolni. A holdat mindenki megtalálja, hogy néz ki egy, most ugye az következik, hogy néz ki egy vizuális holdészlelés. A holdat mindenki megtalálja, tehát nincs olyan ember, aki ezt nem találná meg, még keresőtávcső sem kell hozzá. Megnéztük a holdat, általában az első pillantásnál már az okulárban nézésnél kiderül, hogy a légkör milyen állapotban van. Jó, a nyugodtság, nyugodt a légkör, kis nagy nagyítással is olyan, mintha egy fényképet nézegetnénk. Ha igen, akkor 250-szeres nagyítással nyugodtan lehet dolgozni. Vagy az van, hogy már tudom, hogy mit akarok észlelni. Felkészülten jövök ki ide holdat észlelni, tehát tudom, hogy éppen most az ácskrátert akarom lerajzolni, vagy Grimaldit, vagy bármilyen más alakzatot. Akkor nagyon jó dolgom van, mert célirányosan meg a távcsőhöz tudom már, hogy hol van, és elkezdem az észlelést. De van olyan, nagyon gyakran megesik az, hogy
szinte csak kiesem, mert dolgoztam, fáradt vagyok, stb. Kijövök, és megnézem, hogy éppen mi az, ami úgy tetszik, szemre való, ezt még nem észleltem. Á, igen, ez a kráter, ez most nagyon jól néz ki. És úgy szemezgetek, tehát ott az okulárban látok két kép alapján. Ez is nagyon jó, ezt is nagyon szeretem. Akkor általában azért, ha nem ismerem fel azt, hogy mi is az, amit nézek, egy nagyon jó rükkféle holdtérképet használok. Ez a Hold Atlasza kifejezetten távcsúlyos munkához való. Nem olyan részletességű, mint a nagy rükk atlasz. Nem olyan részletességű, mint a nagy rükk atlasz, viszont azt az ember egyrészt sajnálja talán a távcsőhöz kihozni, párásodik. És nem is mindig kell az, hogy olyan nagy felbontásban láthassuk. Úgyhogy amiért nagyon szeretem ezt a Hold Atlaszt, az, hogy tulajdonképpen két része van. Az első az ilyen kékes, sötétkékes árnyalatú, ez gyakorlatilag úgy mutatja a Holdat, ahogy mondjuk a zenittükör nélküli refraktorban, vagy mondjuk egy reflektorral, Newton reflektorral látjuk. A második rész az egy kicsit szín árnyalata is más, ilyen májva színű oldala van, és egy ilyen, azt mondhatnám, hogy barátságosabb. Ez a másik rész pedig zenittükörnél mutatja a Holdat. Ez nagyon hasznos, mivel én zenittükörrel észlelek. A zenittükört mondhatjuk azt, hogy az ördög találmánya, ezt mondtam már, annak idején egy 20 évvel ezelőtt nem lettem volna hajlandó zenittükröt használni. Ugyanilyen távcsúlyat használtam, egy 90x1000-est, és egy olyan mechanikám volt hozzá, amit ilyen magasra ki lehetett húzni, tehát a tengelykereszt az, már maga a tengelykereszt volt fejmagasságban, gyakorlatilag ülve is tudtam zenit közelében észlelni. Ez most már azért a kor előre haladtával tudom ennek a kényelmetlenségét, a zenittükör nagyon-nagyon kényelmes. Tükörképet ad, de hát hogyha a tükörben nézünk és borotválkozunk, vagy a hölgyek mondjuk a szemüket festik, akkor is a tükörképet nézik, tehát így most már megengedőbb vagyok az észlelő tükörrel, tehát a zenit tükörrel vagy zenit prizmával kapcsolatban. Amici prizmát azért nem használok, mert az tényleg jelentősen rontja a képminőséget. Én szeretek úgy észlelni, hogy a határon. Tehát ez a holdészlelésnél fokozottan igaz, hogy mindig a lehető legnagyobb nagyítást, a legkisebb részleteket, a legfinomabb részleteket próbálom megörökíteni és megfigyelni. Csúcsra járatom a távcsöveket. Egyébként ez a kettős csillagészlelésemre is igaz, de szeretem ezt kihasználni, a távcsőnek a képességét, és ez csak egy jó minőségű, határozott, még egyszer mondom, egy jó minőségű zenit tükörrel lehet, és ez egy igen jó zenit tükör, amit én használok. Pentaprizmával még nincs tapasztalatom. Látom, hogy létezik pentaprizma, ami normális képet ad, tehát gyakorlatilag, mint hogyha zenit tükör nélkül használnám a távcsot, nem tudom, hogy ez milyen minőségű, azt tudom, hogy csak hogy pokoli drága, tehát ilyen két-háromszorosába kerül egy zenittükörbe. Holdas irodalom. Ugye minden észlelő, aki komolyan veszi az észlelését, azért szereti tudni, hogy mi is az, amit észlel. Egy változó észlelő, egy bolygó észlelő, én úgy gondolom, hogy bőséges hazai irodalmat kap, de egy holdészlelő bajban van. Azért, mert tisztán a Holdról szóló irodalom 50 éve nem jelent meg. Van könyvünk az Apollo expedícióról, ami csodálatos, nagyon részletesen elmondja a történetét, nagyon izgalmasan, de a Holdról igazából nem tudunk mit csinálni. A legjobbak között van még, sőt az utolsó, tudtommal, Hédervári Péternek a Hold és meghódítása. Ez a Hidervári Péternek a legutolsó tisztán a Holddal foglalkozó könyve, ami antikváriumokban pár száz forintért kapható. Egyetlen egy gond van vele, már a megjelenés pillanatában elavult volt. És miért volt elavult? Azért, mert Hidervári Péter fantasztikusan ír, egyébként nagyon jó olvasni a könyveit. A holdi kráterek, holdbéli kráterek vulkanikus eredete mellett tört lándzsát. Ami a pre-Apollo, tehát az Apollo expedíciókat megelőző időben vitatárgyát képezte, hogy is keletkeztek a kráterek.
ő sajnos vulkanista volt, hogy így fejezzem ki magam, és ezért a könyvei fenntartásokkal olvasandóak. Tudománytörténeti jelentősége van. Úgyhogy mit tesz egy holdészlelő akkor, hogyha mégis bele akarja ásni magát a holdas irodalomba, nem marad más, mint az angol szász irodalom. Csak egy példa. Még a pre-Apollo időszakból Thomas Reckemnek van egy könyve, The Moon in Focus. Moon in Focus, bocsánat, nincs a neve, Moon in Focus. Ez egy 1968-as kiadású könyv, ami sokkal tárgyilagosabb. Tehát olyan friss irodalmat kapunk a holdról, ami tényleg jellemezte ezt az elképesztően izgalmas időszakot, ami az Apollo, ugye 68-ban már repültek Apollo űrhajók, már ment, csak még nem szálltunk le a holdra, és már előtte voltak lunar orbiterek, Ranger szondák és surveyorok, tehát már sok mindent tudtunk a holdról, de az Apollo expedíciók változtatták meg, a visszahozott minták elemzése változtatta meg a álláspontunkat, illetve hát annak köszönhetünk mindent. Ami még, nagyon szeretem ezt a könyvet, azon kívül, hogy nagyon jól megírt, olvasmányosan megírt, hogy található benne egy nagyon-nagyon szép 1966-os Antonin Rück féle holdtérkép. Egy kicsit nehezen olvasható, ugyanis érdekes, hogy feketek a feliratok, a kráterek feliratai feketék, de maga a kráter ilyen halvány zöld kontúrú, de nagyon szép, és egészen jó állapotban maradt, pár száz forintért sikerült ezt antikváriumból megszereznem. Tehát ha régi irodalom, én nagyon szeretem a régi irodalmat, tulajdonképpen talán kicsit jobban is, mint a mait, mert mint rovatvezető is úgy gondolom, hogy nagyon szeretem a történelmi érdekességeket, úgyhogy ez egy ilyen könyv, és ami, hogyha valaki tényleg a hold érdekel, tehát a hold térképezése, a hold távcsöves felfedezése, tehát nem az Apollo, nem a mostani űrszondák, nem az, hogy leszállunk és már tudjuk és elemezzük a mintákat, hanem az, hogy az ember kisebb, nagyobb, egyszerűbb távcsövekkel hogy is térképezte fel a holdat, és ezek általában amatőr csillagászok voltak, nem professzionális csillagászok, akkor nagyon jó könyv. Jürgen Whittakernek a Mapping and Naming the Moon című könyve, ami a hold térképezéséről szól, csodálatos könyv. Régi holdtérképekkel, metszetekkel, stb. Nagyon érdekes, nagyon jól megírt. Illetve William Sheehan és Thomas Dubbinsnek az Epic Moon című könyve. Mind a kettő a 2000-es évek elején jelent meg. Nagyon-nagyon jó. Az Epic Moon egy nagyon komoly könyv, és nagyon részletesen tárgyalja, hogy is volt ez. A két könyv között van átfedés, de így a kettő együtt egy nagyon-nagyon részletes és nagyon biztos tudást ad, hogy is történt ez az egész. És a hold észlelésének talán a bája. Én azt nyugodtan mondhatom, hogy a bája is az, hogy nem a professzionális csillagászok, vagy nagyon kevés professzionális csillagász foglalkozott a hold kutatásával az űrkorszak előtt. Javarészt amatőr csillagászok voltak, akik passzióból a szeretet, a hold, az égitest szeretete miatt foglalkoztak a holddal. Főként a 19. században, amikor a színkép elemzés beindult, a csillagászokat már azt érdekelte, hogy a színkép elemzéssel, a spektroszkóppal, a spektrográffal meg tudjuk állapítani, hogy milyen elemek találhatóak a napunkban, más csillagokban, ködökben, hogy működnek. Tehát az asztrofizika, amikor beindult, a csillagászokat elszippantott. Aztán később a 20. században, amikor a galaxisunk kiderült, hogy több galaxis, az egész világ egyetem, az univerzum kitágult. Ki foglalkozott a holddal? Senki. Amatőr csillagászok. És ezért a régi irodalomban nagyon sok naív dolog, ami számomra, mint rovatvezetőnek mégis van, nagyon-nagyon izgalmas és megmosolyogtató, és nagyon, nagyon izgalmas és nagyon jó, nagyon emberi, mély emberi dolgok jönnek elő. A csillagászat, ugye, csillagászok azok pedig foglalkoztak a távoli világegyetemmel. De hogyha észlelni akarunk, és ezzel már tisztában vagyunk, akkor jó olyan könyveket is beszerezni, amik a holdról, mint égitestről szólnak, és modern, korszerű tudás van benne. Hát én azt gondolom, hogy
hogy az egyik legjobb, elemeznem kell, ami most, ami már igazából régebbi, az a nemrég elhunyt Paul Spavisnak a Once and Future Moon című könyve. Ez tényleg tudományos könyv, tehát ebből a könyvből megtudjuk, hogy mik a kráter keletkezés, hogy keletkeztek a kráterek, becsapódási medencék, lávasíkságok, a bazaltsíkságok a Holdon, hogy alakultak ki a Hold talaja, a regolit. Nagyon jó, olvasmányos, könnyen érthető könyv. És a könyv érdekessége, hogy az egy negyede, tehát az utolsó negyede ennek a könyvnek, az arról szól, 1990-es évek közepéről beszélünk, hogy miért kell visszamennünk a Holdra, ami a mai napig nem sikerült. Van ennek egy előzménye ennek a könyvnek, ami felépítésében nagyon hasonlatos, régebbi, a nyelvezete még jobb, mint a Spadisé, ez pedig a Bivan Frenchnek a The Moon Book című könyve, fillérekért kapható. Ez 1970-es években jelent meg, tehát gyakorlatilag épp, hogy befejeződtek az Apollo expedíciók, bár már lehetett olvasni ezt a könyvet, modern tudomány van benne. Én ezt jobban szeretem egy kicsit, mint a Once and Future Moon, mert ez egy jobban megírt, színesebb könyv. Ez korszerűbb, modernebb, de ez olvasmányosabb, a szívemhez közel áll. És hogyha már az ember szívéhez közel áll a könyv, de elnézést, hogy itt most egy kicsit kapkodok, és nem is jó tematikában mutatom be a könyveket, de a legjobban megírt, a legjobb könyv, amit a legjobban szeretek, amit a Meteorban mindig hivatkozok, az a Charingtonnak az Exploring the Moon című könyv, hát ez egy fantasztikusan jól megírt könyv. Ez már a második kiadás, az első az még a 60-as években jelent meg. Gyönyörű képek a Gassendi kráterről. Ez a 80-as évek közepén, 83-ban, 84-ben jelent meg. Nincs benne olyan fokú tudás, mint ezekben a könyvekben, de letehetetlenül izgalmas, és egy hold észlelőnek, ez már inkább az észlelő, tehát aznak való, aki tényleg távcsővel figyeli a Holdat, akár egy binokulárral, mert hogy ugye elsősorban binokulárral és kis távcsővel szóló könyv. Aztán, amiben viszont a legtöbbet tanulom, az viszont talán a második kedvenc, az a Chuck Woodnak The Modern Moon, a Personal View című könyve. Ez már komoly tudomás. Chuck Wood még mindig közöttünk van, és most már nem foglalkozik annyira holdkutatással. Ez egy gyönyörű könyv. Gyönyörű könyv. Kemény kütésű. Gyönyörű könyv, csak egy találomra lapoztam bele. Modern tudomány van benne, és Chuck Wood, jól tudom, most azzal foglalkozik, hogy egy olyan komitének a tagja, akik a hold elnevezéssel, tehát a holdi kráterek új elnevezésével nevezéktanával foglalkozik, tehát ő is dönthet abban, hogy kiről nevezünk el, kiről nem krátert. Modern új könyvek a Holdról, például Bill Riederborough, The Moon című könyve, egészen jó olvasmány, nem nőtt a szívemhez ez a könyv valamiért. Szép, de úgy egészen úgy, tavaly vagy tavaly előtt jelent meg, nem hagyott mély nyomot. Még kevesebb nyomot hagyott az életemben John Moore-nak a Craters of the Near Side of the Moon, vagy Near Side Moon, igen, Craters of the Near Side Moon. Nyilván, hogy az én angol tudásom nem tökéletes, de ezek a leírások, amik a könyvben szerepelnek, nem jó. Nekem pongyolának tűnnek. Szerintem túl nagyot akart ez az író. Azért használom, de ritkán. Ugyanígy, ez a könyv nem az enyém, ez kölcsönbe van nálam már 10 éve. Még kevésbé használható, tehát azért az angol szász irodalomban sem kapunk mindig azt, ami érde. Ez a Gerard Noll-nak az Observing the Moon-ja. Gerard Noll a változó csillagészlelésről is írt egy könyvet, az lehet, hogy jobb.
lehet, hogy jobb. Nagyon ritkán, nagyon-nagyon-nagyon ritkán használom a térképeket. Utoljára, ami az első olyan könyv volt, ami a kezembe akadt, amit megvásároltam, és a hold észlelésével foglalkozott, az a Peter Grego, aki hát most már sajnos 4 vagy 5 éve nincs közöttünk, ő amatőr csillagász volt. Hát ez a tipikus, hogy a Springernek van egy ilyen amatőr csillagászok számára fenntartott sorozata, és ez a The Moon and How to Observe It, kifejezetten csúnya könyv, de jó, használható, nem kiváló, de jó könyv, sok hiba van, minden holdas könyvben, nincs olyan holdas könyv, ami tökéletes lenne, ami ne lenne valami ellentmondás, hogy ez nem így van, nem, azt gondolom, hogy talán az Epic Moon, a legalaposabb, az Epic Moon, abban én azt gondolom, hogy nincs tele hivatkozással, ez két ember írta hosszú időn keresztül, nagyon komoly kutatómunkával, ez egy nagyon komoly projekt. Igen, a többiben erőfordul olyan, ami nem pontos. Tehát a Chuck Wood is írja azt, hogy a holdi tengereket Galilei nevezte el. Mindenki tudja, hogy Kepler nevezte el tengeret. Galilei soha nem állította azt egyetlen egy szóval, sőt, hogy ő nem állította soha azt, hogy a holdi tengerek, ugye a sötét foltjai holdnak, hogy azok tengerek lennének. Ezek bazalt csíkságok, most már ezt tudjuk. Galilei ezt soha nem állította. Kepler volt az, aki ezt határozottan állította. Mivel amatőr csillagász vagyok, ezért aztán a professzionális könyvekkel olyan túl sokat nem foglalkozom, de van egy ilyen. Eredetileg ez a könyv, a The Geologic History of the Moon, nem így nézett ki ez a könyv, eredetileg ez egy ilyen nagy alakú, kemény kötetes könyv, de ennek lehetett kapni, hát durva fillérekért egy ilyen reprint változatát, olvashatatlanul pici betűkkel, tehát én, szemek nélkül én sem tudom olvasni, tehát szerintem így is látszik, hogy ilyen hangyák számára kiadott könyv. A lényeg, ami benne van, az viszont nagyon komoly. Nagyon komoly, nyilván, hogy ez is már annyira komoly, tehát ez már az Apollo expedíciók utáni tudásunk a Holdról, ami már azért változott. Megmondom őszintén, én amatőr csillagász, ezt ritkán forgatom, néha azért bele-bele olvasgatok. És akkor következzen most néhány térkép. Ugye az előző kis térképet azt már mutattam, ami kis távcsőhöz, sőt nagy távcsőhöz is használható, erről már volt szó. Tehát ez azért jó, mert hogy egy ilyen kemény, páratűrőképes papírból, vagy ilyen bevonatos, nem is tudom, hogy mondják ezt, egy ilyen laminált, igen, ez a kifejezés, a laminált térkép. A részleteket az majd egy ilyen. A rük nagy atlaszában kell kinézni. A mai napig nem készült jobb térkép a Holdról. Minden amatőr csillagász, aki a Holdat komolyan észleli, tudja, hogy ennél nincsen jobb Hold térkép. Szerintem ezt nem is nagyon kell bemutatnunk. Gyönyörű. Rüknek a nagy Hold atlasza. Én ezt már csak bent a szobában használom. Van ennek, nekem egy 94-es, nem, bocsánat, 92-es német kiadású példányom is van, azt annak idején használtam a tárcsőhöz, tönkre ment, bejegyzések, stb. Most már nem, már úgy vagyok vele, hogy ezt használom. Rögt után, ami viszonylag új térkép, 2013-ban jelent meg, Chuck Wood és Maurice Collinsnak a 21. századi Holdatlasz, ez egy digitális, az LRO, Lunar Reconnaissance Orbiter felvételéből készült térkép. Részletes, nagyon jó, látványos, de mint általában digitális képekkel rideg, számomra rideg. A távcső mellett nem használom szobában, illetve vannak benne jó dolgok, amik itt általában a jobb oldalon, tehát nem a térképen, hanem itt vannak jó leírások, észlelési tippek, amiket én használtam már. Szeretem ezt is forgatni, de nem egyelő a rük atlasszal. És van egy, ha már fotografikus atlasz, egy régi, ez a Hatfield Lunar Atlas, ez egy új kiadása, Anthony Charles Cook adta ki. Ez egy 60-as években, valami katonatiszt volt, és egy ilyen
akkori egy 30 cm-es távcsővel fotografikus atlasz, egészen jó felbontású, szeretem, és amiért nagyon szeretem, az itt látható, ezek a hold térképek, ezek ilyen rajzolt térképek, fantasztikusan jók. Szeretem ezt az atlaszt. Ezeket a térképeket használom, illetve nyilván, hogy interneten van még ingyen hozzáférhető a Virtual Moon című holdtérkép, ami egy nagyon-nagyon hasznos segédeszköz. És hol lehet ezeket a könyveket beszerezni? Azt hiszem, hogy ez a kérdés ma már nem olyan nehéz, mint mondjuk 20-30 évvel ezelőtt van. Az interneten rengeteg olyan hely van, nem is akarok reklamacsolni, különböző internetes könyvküldő, csomagküldő szolgálatok, hogy az ember rákeres, és már ki is adja a találatot, hogy például mondjuk a régi könyv, tehát ilyen pár száz forintért internetről, vagy akár az Explorium, csak egy érdekesség, ezt annak idején, hát ezt jó 20 évvel ezelőtt vettem, 6100 forintért. Tehát ez akkor nem is 20 évvel ezelőtt, lassan 30 évvel ezelőtt, 30 éve már, hogy megvettem ezt a könyvet, akkor ez egy vagyon volt. Most ennek a töredékért meg tudjuk venni ezeket a könyveket. Vizuális holdészlelés. A mai korunkban, digitális világban, ez lehet, hogy sokakat megmosolyogtat. Én mégis azt mondom, és ezt szerintem sokan tapasztalják, akik akár egy kis távcsőn keresztül nézik a holdat, hogy nem adja vissza semmi a távcsőben látott kép látványát. Webkamerákkal, egyre komolyabb webkamerákkal, akár ezzel a távcsővel is nagyon jó felvételeket lehet készíteni, nagyon sok részletet mutatnak, de az, amit a távcsőben látunk, az sokkal élőbb, sokkal szebb. Nincs benne az a ridegség, ami általában a digitális felvételeket jellemzi. Úgyhogy én megmaradtam egy ilyen ősi, archaikus szinten, egy vizuális holdészlelőnek, és ezzel nem is szeretnék változtatni. Nagyon szeretem csinálni. Hogy képzelendő ez el? Az elején a bevezetőben már mondtam, hogy kétféle dolog van. Vagy az van, hogy felkészülten jövök ki. Tudom, hogy a terminátor, tehát az éjszakát és a nappalt elválasztó sáv, az hol van, hol található az a kiválasztott leészlelendő objektum, és eleve céltudatosan, célirányosan elkezdem észlelni. Vagy csak kalandozgatok, és valami megtetszik, és azt lerajzolom. Ez utóbbi történt. Hát egy pár nappal ezelőtt, 3-án, 4 nappal ezelőtt, amikor a Kebeus B-t, illetve az M3-as hegycsúcsot észleltem a hold déli pólus közelében. Egy észleléshez, egy vizuális észleléshez nem kell semmi más, mint egy füzet, papírlap. Én egy rajztáblát szeretek használni még, hogy valami kemény alátét legyen. Alap alatt mindössze egy ceruza és egy radír, illetve egy észlelő lámpa. Tele volt környékén, már erre nincs is szükség az észlelő lámpára, de hogyha még viszonylag kicsi a hold fázisa, azért kell, hogy használjunk egy észlelő lámpát. Ennyi. Ezek a kellékek, amik a távcsőn kívül kellenek. Ha megvan az, hogy mit rajzolunk le, a legnagyobb probléma az, hogy most hogy álljunk neki. Mekkora területet rajzoljak le. Én előre el szoktam tervezni, mindig egy picit, úgy gondolok, hogy körülbelül egy ilyen fél óra alatt fel tudok vázolni. És elkezdem a rajzolást. Általában azért egy pár percig nézegetem a kiválasztott objektumot, mielőtt nekiállok a tényleges rajzolásnak. Elképzelem, hogy hogyan arányokat próbálok, mindig arányítok ezt. Aki még vizuális mélyigészlelő vagy kettőcsillagészlelő, akkor tudja, hogy milyen fontos például a háromszögelünk. A foldészelésnél is úgy van, hogy viszonyítunk mindig, valamit kinézzünk etalonnak. Ebben az esetben ugye itt láthatjuk a krátert, és magát, ezt a vakítóan fehér hegycsúcsot, ennek az arányaira, ennek az alakjára próbáltam koncentrálni, hogy is néz ki. Ezzel kezdtem a rajzot, és utána mentem lépésről lépésre, megpróbáltam először a nagyjából belőni az arányokat, és utána, amikor ezzel megvoltam, akkor jöhettek a finom részletek.
Ez minden esetben így van. Itt vannak olyan részletek, amik nem annyira szépek, például ez a Clausius kráter, előtte egy dóm, ez a Tobias Mayer dómról készült, vagy a Zács kráter, hogyha már legyen kis magyar vonatkozása is. Sok idő eltelt azzal, amíg szépen az arányokat próbálom belőni. Van olyan egyébként nagyon sok esetben, hogy ez a vázlat, amit a távcsőjött készítettek, jobban tetszik, mint a kidolgozott rajz. Ez valahol ott született, ennek története van. Vannak kicsit elnagyoltabbak, van, amit sietnem kellett. Tehát így néz ki egy észlelő napló. A legjobb dolog az, hogyha megvan ez a váz a távcső előtt, az okulár mögött készített rajzunk, és ahhoz mondjuk írunk egy rövid leírást. Esetemben itt most nem történt, mert viszonylag kevés időm volt. A legjobb az, hogyha még aznap este, vagy még egy órán belül kidolgozzuk a rajzot. Itt a kidolgozott rajz látható, de van egy ennél nagyobb léptékű dolog, ami azt gondolom, hogy már tényleg nagy falat. Ez már kidolgozott rajz, a Theophilus Cyrillus Catharina kráter 3-asról. Ez hát ilyen közel egy órát vett igénybe ennek a rajznak az elkészítés, a távcső előtti kidolgozása, de nagyon nagy élmény volt. Tehát az ilyen sokat észlelt, azt is mondhatom, hogy agyon észlelt holdi alakzatoknak a rajzolása nagyon nagy falat, mert az emberek jól ismerik, tehát ott azért fel kell kötni a gatyát. De megérte a fáradtságot, legalábbis nem azt mondom, hogy ez egy annyira szép rajz, mert nem vagyok annyira tehetséges rajzos, de nem is ez a cél. Nem feltétlenül az a cél egy holdészlelésnél, hogy mindenáron fényképszerű hatást akarunk elérni. Ahhoz ott van a digitális kamera. Kell venni egy jó webkamerát, és tényleg ott van, és az úgy néz ki. Én azt gondolom, hogy az esetlensége, tehát az a hirtelenszerűsége sokszor személyi hibával, aránytalanságokkal terhelt vizuális rajzok, tehát vizuális észlelés, rajzok, vázlatok, azok olyan emberiek tudnak lenni, és olyan számomra legalábbis érdekesebbek, mint egy közepesen elkészített webkamerás, vagy egy egész holdat ábrázoló, nem túl nagy felbontású felvétel, amiből Dunát lehetne rekeszteni, annyi van. Úgyhogy ez csak az én véleményem. Vagy nagyon nagy felbontású digitális felvételek, amiből van bőven. Tehát, hogy vagy az a jó, hogyha tényleg azt ha digitálisan észlelünk, mert az is jó dolog, akkor törekedünk, hogy az aztán tényleg kihozzuk a maximumot a távcsőből, a műszerünkből, és az legyen olyan. Vagy egy jó vizuális holdészlelés. Hogyha nem olyan szép arra, az nem baj, egy leírással, vagy egy vázlattal, hogy csak jelölöm, hogy ott van egy dóm, a rianás, azt így látott észak felé, elkanyarodott, volt egy nagy, stb. A dómnál tetőkaldára látszik, nem látszik, terminátor milyen messze van, stb. Tehát ezek egy jó leírással, egy kicsit bénább rajz is, számomra legalábbis, mint holdrovat vezető számára értékesebb, mint egy csak úgy belefényképezünk, és egy olyan semmilyen holdképet csinálunk, amiből Dunát lehet rekeszteni egyébként, nem akarok senkit megbántani, de hát azzal nem sokra megyünk. Tehát én azt gondolom, hogy ha tényleg komolyan veszük a holdészlelést, akkor bármilyen ágát választjuk, legyen az digitális, legyen az vizuális, próbáljuk meg azt tisztességgel, becsülettel, neslendriánul megcsinálni. Én azt gondolom, hogy ez nem túl nagy feladat, nem nehéz feladat, azért azt el kell mondanom, hogy nagyon sokáig, évtizedekig, talán egy picit még most is, a holdészlelés az mindig a kezdő amatőr csillagászoknak a területe volt. Tehát tudok nagyon sok olyan csillagászt, aki most profi csillagász, hogy holdrajzokkal kezdett. Tehát ez egy ilyen ugródeszka volt, az ember ott megtanulta azt, hogy hogyan kezeljük a távcsövet, okulárválaszt, a nagyítás, a légkör, az átlátszósága, a légköri nyugodtság, a szénnek a megállapítása, tényleg nagyon jó. Távcsőkezelés és az észlelés fortéjait itt az ember meg tudta tanulni, és általában aztán tovább haladt. De vannak, akik megragadtak, mint jó magam, meg még néhányan, megragadtunk itt, illetve hát azért
csinálunk mást is, de a holdészlelés az nem csak egy ilyen kezdő dolog, hanem azt lehet szerintem, és érdemes is végig, akár egy életen keresztül is folytatni, mert hihetetlenül sok minden van a Holdon. És Chatwood is azt állítja, hogy az, hogy az embereket nem érdekli annyira a Hold, az legtöbbször azért van, mert nem tudnak, vagy nagyon keveset tudnak róla. De én mindig, most már elég sok krátert feldolgoztam, ugye a Meteor hasábjain is, tehát sok objektumot bemutattam a Meteor olvasóinak, és mindig azt a személyes, hogy bármilyen kráterről legyen szó, valami érdekességet valahol itt-ott mindig találok róla. Elgernél, Thomas Gwynne Elgernél, vagy a Charingtoni róla valami jót, vagy Chatwood, vagy valaki más, vagy valami történt ott, egy jó felvétel, mindig van valami érdekesség. Tehát ez egy azt gondolom, hogy egy véget nem érő kaland, úgyhogy én mindenkit csak biztatni tudok, hogy akár digitálisan, akár vizuálisan észleljük a Holdat, mert szép és érdekes. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak, úgyhogy a Hold fel fog kelni, ahogy mi amatőr csillagászok mondjuk. Néhány rajz, kidolgozott rajz, hát én csak találomra hoztam ki, mert egy ilyen stóc van már az elkészült rajzokból. Nagyon szeretem a Flamsteed kráter környékét, ugye a Surveyor 1 ide szállt le, annak idején, most nem akarok hülyeséget mondani, talán 1966 környékén, azt hiszem, hogy 66-ban. A Charington nagyon részletesen ír erről, megemlítve, hogy bár a második volt, mert ugye egy pár hónappal megelőzték a szovjetek a Luna 9-el, a Surveyor 1-et, nincs is túl messze egymástól egyébként az a két leszállási terület, ez az Oceanus Procellarumban van, de ide szállt le is, és hát rengeteg fényképet, több ezer fényképet küldött vissza, nagyon jó minőségű képeket, és komoly megfigyeléseket végzett, komoly méréseket, és nagyon jó rajzolható, jellegzetes alakú kráter, nagyon hosszú árnyékot vetett még, amikor itt volt akit itt látunk, ezek a kis hegyek, ezek egy valamikori már a láva, bazaltos láva által elöntött kráternek a legmagasabb csúcsai, amik a kései unokákra maradtak. Nagyon izgalmas, nagyon jó észlelési téma. Hát ebben inkább kettős észlelések vannak. Jaj, hát még egy másik, amit 20 évvel ezelőtt is rajzoltam. Ez pedig a Kraft és a Cardanus. Ezek az Oceanus Procellarumnak már a nyugati szélén vannak, tehát a Holdnak a nyugati peremén, telehold környékén láthatjuk ezeket az alakzatokat, és amikor a libráció olyan kedves, tehát a Hold nyugati része billen a Föld felé, akkor nagyon egyrészt a kráterekbe is bele lehet látni. Látszik, hogy 8-as színnél, tehát nagyon, majdnem, hogy rezdenéstelen légkörnél rajzoltam 2019-ben, 200-szoros nagyítással ezzel a 90x1000-essel, és ami érdekes, hogy két hasonló kráter, komplex kráterek, de még nem a kopernikuszi kráterek, hanem ez a Riesnekeri kráterek, omlásnyomokkal, tehát a teraszosság már kezd megjelenni a kráterfalakon, és ami érdekes, hogy egy kráterlánc köti össze ezt a két krátert, a kráterlánc az valószínűleg idősebb, mint maga a két kráter, és teljesen rianásszerű. Nem látjuk a krátereket, hanem csak egy egybefüggő, legalábbis kisebb társulat, egybefüggő vonalnak, csíknak látjuk, amiben látszik egyrészt az árnyék is, tehát a sötét rész, illetve már a nyugati belső nap által megvilágított rész is, és ez egy fehér-fekete csíknak látszik, mint egy rianás. Ez nagyon érdekes. Újabban már nem is ilyen füzetekben rajzolok, hanem inkább ilyen A4-es papírlapra, rengeteg kettős észlelés, mert az a másik nagy szerelmem. Clausius kráter, Zács kráter, ugye ennek láttuk a vázlatát, magyar kráter, öreg, 4 milliárd év körüli kráter, vagy még idősebb, Bonneberger kráter, ami egy tulajdonképpen teljesen jelentéktelen kráter a Mare Nectarisba, szemben a Theophilus Sirius Katarina kráterem, a sajdalján szépnek láttam, ez tipikusan egy ilyen spontán észlelés volt. Ez, ami egy nagyon egyszerű és picike kis rajz, ez a Nircs
B és a C kráter, mindegy szemüveg úgy nézett ki, és mondta, hát ezt nem lehet kihagyni, ezt le kell rajzolni. Hát egy pár percet vett igénybe ez a rajzolás, tehát tényleg egy ilyen negyed óra alatt kész voltam vele, mármint a társul előtt is, de nagyon, nagyon érdekes. Ezek egyébként ebben a hónapban, illetve a hónap végén, azt mondom, hogy ebben a lunációban készült rajzok, amiket most látunk, ebben a lunációban készült, ez például a Biela kráter, ezek ilyen, mondhatom, hogy egyszerűbb kráterek, hogy a perspektívikus torzulástól, tehát a felvedere állátástól elliptikus alakú kráterek, de jó olyan papírlapra kínálkozó kráterek, vagy itt van például a Snellius, amit már régen néztem, régen tervezgettem, hogy lerajzolom, és sikerült egy rajzot készítenem róla. 20 perc alatt készült el a vázlat, ugye itt az adatokból látható, és utána jött a kidolgozás. Úgyhogy csak néhány a legutóbbi. Ezek régebbiek, ezek viszont egészen új rajzok voltak.